Ez itt a CryptoConnect, ahol elkezded érteni a kriptót. Ma arról beszélünk, ami valószínűleg már hozzád is eljutott. A bitcoin. Sokan imádják, mások utálják, de kevesen értik igazán. 2008-at írunk, válság van, bankok csődbe mennek, az emberek elvesztik a bizalmukat a pénzügyi rendszerben. Ekkor jön valaki, Satoshi Nakamoto néven, és bedobja az ötletet: mi lenne, ha lenne egy pénz, amit nem lehet leállítani, és amit nem bankok irányítanak. Így született meg a bitcoin. És ki az a Satoshi? Senki sem tudja, lehet egy programozó, lehet egy csapat, vagy akár egy Elon Musk álprofilja. A lényeg, hogy 2009-ben elindította a bitcoint, aztán eltűnt. Azóta is rejtély. De a találmánya velünk maradt. Na de hogyan működik? Képzelj el egy digitális osztálynaplót. Minden tranzakció bekerül, és soha nem törölhető. Ez a blokklánc. A világ minden táján számítógépek, úgynevezett nódok tartják karban, és ott vannak a bányászok is, akik hitelesítik a tranzakciókat, és ezért jutalmul új bitcoinokat kapnak. Nem csákánnyal ásnak, hanem gépekkel számolnak, de a hasonlat maradt. Mire jó a bitcoin? Először is fizetésre. Ma már webshopokban, sőt éttermekben is elfogadják. Az első vásárlás 2 pizza volt, 10 000 bitcoinért. Ma ez több 100 millió dollárt érne. Másodszor értéktárolás. Sokan digitális aranyként tekintenek rá, mert véges a mennyisége. Harmadszor befektetés. Rengetegen hisznek benne, hogy hosszú távon az ára nőni fog. Mik az előnyök? Decentralizált, nincs főnök, aki beleszól. Gyors és biztonságos. Pénzt küldhetsz a világ másik végére percek alatt. És átlátható. Minden tranzakció nyilvános. De kockázatok is vannak, az árfolyam olyan, mint egy hiperaktív gyerek a trambulinon, ma fent, holnap lent. A szabályozás sok helyen még bizonytalan, és sok kritika éri a bányászat energia igénye miatt is. Összefoglalva, a bitcoin az első digitális, decentralizált pénz. Használható fizetésre, értéktárolásra és befektetésre. Előnye a szabadság és függetlenség, hátránya az árfolyam ingadozása és a bizonytalan környezet. Ez volt a CryptoConnect videója, ha tetszett, iratkozz fel, mert a következő részben a blokklánc működését nézzük meg közelebbről. CryptoConnect, ahol elkezded érteni a kriptót.